Sziasztok, ma egy unboxing videóval jöttem nektek, mert hogy a suliból kaptunk egy ilyen kis csomagot, és még nincs kibontva, de nem tudom, itt az van ráírva, hogy Mecsek Szolgálati Közösség Egyesület. Nézzük, mi van benne. Konkrétan sajtárban sincs róla, és hogy ez most könnyen lejött. Hát ez nagyon be van csomagolva. De azért sikerül. Hát ezt fogom nézni, hogy ez mi lesz. Jaj, de nehéz. Na hát, ez mi? Egy bögre! De jó, és ebben van még egy micsoda. Nem tudom, nézzük meg, mi ez. Van benne egy ilyen sima kis kendő. De van egy nemzeti munkaügyi hivatal, a Széchenyi tervésbögré. Van benne még egy kulcstartó, szintén ez a Széchenyi terv. És van rajta egy ilyen. És itt van rajta a Széchenyi Mossos, és még itt van egy. Aha! Hogy ezeket a dobozokat ők festették, és ezeket meg ő varta. Szóval bocsánat, a Mécses, nem Mecsek. A Mécses Egyesület célja a hátrányos helyzetű emberek életében segítse életkörülményeiket normalizálása, társadalomba való visszaintegrálása annak érdemében, hogy kialakuljon bennük az egyéni lehetőségeikhez képest a legnagyobb önállóság, a felelősségi vállás és a részvétel saját maguk ellátásában, környezetük alakításában. A dobozban lévő képek mind egy sérült ember kezének alkotása, és a képekkel üzeni szeretnének, hogy milyen világban szeretnének élni, milyenek az ő álmaik. Szóval akkor van egy bögrém, egy kulcstartó, és egy ilyen kendő, vagy igen. Szóval ezt is egy sérült ember varta. Szóval igen, nagyon köszönjük az osztály nevében ezt a csomagot a Mécses Egyesületnek. Szóval köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Ennyi is lett volna. Plusz egy bögre, egy kulcstartó. Amúgy nekem nagyon tetszenek, mert azt hittem, hogy ez benne egy valami. Szóval 3 dolog volt benne. Akkor nézzük meg. Szerintem ezt is ők csinálták. Szóval, igen, szerintem ez volt az egyik valakinek az álma. Szóval, igen, volt egy ilyen. Volt egy bögre, és egy ilyen hímzett kis terítő, vagy kendő, ezt szerintem
odaadom a dédimnek. Vagy megtestem, nem tudom még. De, na szóval, köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Köszönöm az NFS-nek, köszönjük az NFS-nek, hogy elküldték nekünk ezt a csomagot, és hogy amúgy a csomagolása, azon almák vannak. Úgyhogy megmutattam, csak annyira sírtam, hogy csak így mondottam ki. Szóval köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Ja, ha tetszett, lájkoljátok, iratkozzatok fel. Sziasztok!